Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. Augusztus 17-e van, szombati nap, és nagyon sok felkérés jött azzal kapcsolatosan, hogy mi legyen a következő videó témája, és pedig ebből a témából már van videó feltöltve, de nem ilyen részletesen. Éppen ezért a nyulaknak a étkezéséről, étkeztetéséről fogok most egy videót készíteni, erről fogok nektek beszélni, és mutatni is természetesen, hiszen nagyon sok olyan kezdő nyulász, vagy nyúltartó ír rám, hogy nem tudják mégis azt eldönteni, hogy egy nyúlnak miből mennyit kellene adni per nyúl, per fő egy nap, és hát nem egyszerű erre a válasz, hiszen nem mindegy, hogy kis nyúlról beszélünk, nem mindegy, hogy épp hogy csak kibújt a fészekből, az sem mindegy, hogy növésben van, és az sem mindegy, hogy most milyen idős és milyen hónapot is írunk. Tehát rengeteg minden összetevője van ennek, de mégis próbálok most a videóba úgy felkészülni, és közben mutatom nektek így a háttérbe ezt a csodálatos hegyet, aminek a lábánál lakok, mert tényleg gyönyörű szép, és bevonultam ide a hűvösbe, mert hát biztos van a napon vagy 40 fok. És próbálok egy olyan videót csinálni, ami mindenképpen nektek egy iránymutatás lesz, arra nézve, hogy mégis megnyugodjál, hogy nem fogod túletetni a nyuszit, nem fog semmi problémája lenni attól, hogy sokat adtál neki, vagy keveset, és nem fog pazarolni sem. Úgyhogy, ha pedig új vagy a csatornámon, fontos rólam tudni, hogy 2007 óta foglalkozok nyulakkal, tehát már 17 éve, és 2015 óta tenyésztem is őket, hatalmas a különbség nyúltartás és tenyésztés között. Ha téged is érdekel, hogy mi, akkor mindenképpen keresd rá a videóimba, és megkapod rá a választ, illetve iratkozz fel a csatornámra, ha tetszett, és akár válj taggá, de mostanában valahogy megcsappant a tagoknak a növekedési száma. Eddig egyre nagyon sokan támogattak, és minden videó után jött egy-két-három támogató, akár több is, de most valahogy leálltak ezek a tagságok, pedig nagy segítség a számomra mindenképpen, úgyhogy ha van rá lehetőséged, akkor tényleg várj csatornataggá is, háromféle lehetőség közül tudsz választani, és lényegében egy kávéára az egész. Na, és innen fogjuk folytatni. Jó, tehát itt vagyok újra. Mi a lényeg? Lényeg az, hogy nem mindegy, hogy milyen nyulat tartunk, mint említettem, milyen nyúlnak akarunk éppen megfelelő étrendet biztosítani, de induljunk az alapoktól. Hogyha van egy ilyen 6 hónaptól idősebb, és 2 év, 3 évtől fiatalabb, tehát 6 és 3 év közötti, vagy 5 év közötti nyúlról beszélünk, és pont egy ilyen pangás időszak van, tehát egy augusztus, amikor ugye a legnagyobb meleg van, és ha észrevettétek, ilyenkor nem is nagyon esznek úgy, ahogy kell. Tökéletesen elegendő, hogyha minden napra egy nyúlra számolva, ez egy 2 decis pohár, tehát 2 deci terményt biztosítasz a számára, ez lehet zab, ez lehet zabnak és árpának, vagy tritikálénak a keveréke, teljesen rád van bízva, de ha zab magába, akkor mindenképp biztosíts hozzá egy kis tápot is, mert vagy valami hasonló erősebbet, mert a zab magába attól nem fog se hízni, se fogyni, éppen szinten tartod. Most ugyanez, hogyha jön a téli időszak, ugyanennél a nyúlnál maradunk, és télen már tegyük fel, pároztatás után van, akkor ezt minimum 1 literre kell számolni, és ebbe az 1 literbe inkább hagyjon meg, mint hogy, és akkor visszaveszitek 8 decire, de ez az 1 liter az rendszeresen számolni kell, 1 liter per nyúl per nap. Na most, ha tápot adsz neki, akkor automatikusan ezt oszd el 2-vel minimum. Tehát, ha nyúltáppal étetsz tisztán, akkor a 2 deci 1 deci, az 1 liter fél liter. Jó. Hiszen télen, hogyha nagyon fontos kint tartod, és mínuszok vannak, ő egyféleképpen tudja pótolni az energiáját, mégpedig úgy, hogy folyamatosan eszik. És emellett természetesen az, hogy adod neki a terményt,
folyamatosan adni kell neki, legalább napjába egyszer, és ezt inkább estére javaslom mindig, mert akkor szeret ropogtatni a jó minőségű szénát, és ő az egész este rágni fogja. A nyulak szeretik a megszokott dolgokat, tehát te is alakíts ki náluk egy megszokott etetési, itatási időszakot, hogy tudják, hogy reggel 6-kor kapják magát a terményt, és este kapják a szénát. Ők ezt megszokják, és így szeretik. Akár az itatásnál is ugyanilyen sorrendet alakíts ki. Nagyon fontos, hogy időponthoz kössed, amennyire csak lehet. Na most kis nyulaknál, amikor kibújik a fészekből, tehát épp, hogy kinyílt a szeme, akkor nyugodtan számoljál, de ne többet, mint ez egy fél decis pohár. Egy fél deci per nyúl. És még ezt is egy kicsit túlzásba viszem, de inkább azért egy fél deci per nyúlra mondom, mert az anya úgyis megeszi, mert az anyának szükség van energiára. Ha pedig például ha 10 darab kis nyúl van abban a fészekbe, plusz az anya, akkor ugye egyszer 1 liter az anyának per nap, és egyszer egy fél deci per kis nyúl. Tehát az pontosan egy fél liter, tehát másfél liter összesen 10x5 és a liter. Na most, amikor növendéknyulak vannak már, tehát legalább elérték a 6 hetes kort, akkor értelemszerűen emelni kell az adagot, és ezt szinte úgy mondom, hogy akár ha látod, akkor 2 hetente emelhetsz a mennyiségen per nyulon. Ilyenkor fel lehet emelni az 1 decit, akár 2 deci per nyúlra. Tehát a növendéknyulak rettentő sokat esznek. Annak függvénye, hogy milyen fázisban vannak, főleg a pannonokról beszélek, de legyen ez pannon, németóriás vagy bármelyik más, amikor beindul a növekedésük, szeretnek nagyon enni. Nagyon fontos odafigyelni, hogy meg kell nézned azt, hogy ha kiszámoltad neki ezt a mennyiséget, vagy akár ezt a decis mennyiséget, vagy a 2 decis mennyiséget, és azt veszed észre, hogy a nyulad pazarol, tehát ott áll előtte másnap, mikor teszel hozzá, és még van belőle, és azt is észreveszed, hogy elkezd így kifele kapargálni, és elkezd pocsékolni, akkor mindenképpen szükséges, hogy csökkentsd a mennyiséget. Tehát oda kell figyelned gondosan arra, hogy ne etest feleslegesen, mert az csak a fészek alján fog kikötni, vagy a ganéba. Az sem mindegy, hogy mit adsz neki. Mert vannak nyulak, amelyek a zabot szeretik, és vannak nyulak, amelyek a tritikálét, és vannak, amelyek az árpát. Ha azt látod, hogy a te nyulad kifejezetten az árpát szereti, akkor ne a zabot nyomjad elé, hanem igyekezzél árpát neki bekeríteni, és azzal etest, hiszen az esik neki jól. A zab, az majdnem minden nyúlnak jó, de volt olyan nyulam, amelyik nem ette. Volt olyan nyulam, ami egyáltalán nem ette a terményt. A széna volt a számára minden. Reggeltől estig a szénát igényelte, meg a tápot még evett, mert a tápot az illata miatt azt mindenképpen szerette. De bármit adtam neki, tritikálét, vagy árpát, vagy zabot, vagy télen, ha jöttek a hidegek, egy-egy kis kukoricát, hát bele majszol, de eltelt egy hét, mire egy cső kukoricát megevett, tehát nem tartott a kedvencei közé. De a szénát, a lucerna szénát, bármennyit adtam be neki, azt minden nap, vagy legkésőbb másfél nap alatt kivégezte. Tehát erre is érdemes egy jó gazdának odafigyelni. Hát én úgy gondolom, hogy ezek a legfontosabb dolgokat elmondtam nektek, és mire érdemes még odafigyelni. Vannak időszakok a nyulaknál, amikor húsra tartod a nyulakat, és ha húsra tartod a nyulakat, tehát sürgős neked, hogy minél hamarabb felnőjenek, akkor ezekre az időszakokra figyelni kell, mert vannak minden hónapban legalább 2 hét, amikor habzsolnak a nyulak, amikor rettentően többet esznek, mint máskor. Valamikor ez tart 1 hétig ez a habzsolás, valamikor 2 hétig, valamikor 3 hétig. Még komolyan nem jöttem rá, hogy mi szabályozza, és hogy mitől van ez. Nem is olvastam így erről utána, de muszáj leszek már utána olvasni, mert erre én is kíváncsi vagyok. De azt észrevettem, hogy egyszerűen nem elégeznek meg azzal a mennyiséggel, az alatt az időszak alatt 1-2 hét alatt, amit máskor, más esetben más nyulak megelégettek vele.
Ilyenkor nem kell félni, növendék nyulaknál mindig meg tudod azt tenni, hogy egy az egybe töltsd tele újra az önetetőjét. Ha nem tudsz önetetőt használni, akkor viszont használj olyan etetőket, mint például régi cserépkályhának a belülje. Mint például én is itt így használom, mutatok is egyet. Nos, ennek a nősténynek egy ilyen etetője van. És látjátok, most is van benne. Vissza is teszem mindjárt. És egyszerűen azért egy ilyen etetőt használok, mert van önetetőm, de az önetetőből állandóan kikaparta, nem tudom miért, játszott vele, mert szeretnek játszani is, és állandóan leszakította az önetetőt végül magáról a falról. Persze jobban is hozzá lehetett volna drótoznom, de nem ez volt a cél. És ennél a nősténynél egyszerűen szándékosan egy ilyen cserépetetőt használok. Vagy ha megnézitek a bakoknál, most arrafele mutatok, majd mindjárt megmutatom a videóban, ha még lesz egy kis érkezés, ott nincsenek felszerelve önetetők. Mivel a bakok elérték azt a nagyságot és azt az időt, ameddig jól hasznosították éjjel-nappal a kaját, amit beletettem nekik, tehát ott volt előttük állandóan. Viszont elérték azt az időszakot, amikor ha nincs előttük, ugyanúgy letépik a önetetőt, és állandóan okozzák a problémát, tehát ők is ilyen cserépedényből kapnak jelenleg. És főleg azért, hogy ne hizzanak be, mert erre is figyelni kell, hogy egy bak vagy egy anyanyúl, főleg, hogyha akarod tovább a tenyésztésbe bevonni, akkor még véletlenül se hizzon be. Én úgy gondolom, ami fontos volt, mindent elmondtam, remélem ez segítség nektek, és még egyszer összefoglalóba, tehát hogyha augusztus van, akkor elégedjen meg ugye egy anyanyúl napi 2 decivel, télen ennek a duplája minimum, a kis nyulaknál ugye egy fél deci, amikor kibújnak a fészekből, és annak függvényében emelni per nyúl, annak függvényében emelni a mennyiséget, ahány kis nyúl van, plusz az anyára oda számolni, és plusz a széna mellette. És hogyha van lehetőség arra, hogy rendszeresen dobtok be még mást is a nyulatoknak, tehát akár sárgarépát, zöldet vagy hasonló, akkor értelemszerűen ezt a mennyiséget meg kell felezni. Ezt érdemes megfelezni. És figyelned kell, hogy a nyulad igényli-e, hogy minden napra megkapja ezt a terményt. Ha nem igényli, akkor nyugodtan pótolt fűvel. Hiszen azért van az időszak, és ezt gondolj bele, hogy mivel ezt pénzért veszed, a fű viszont ingyen van, hogyha ezt megfelezted, akkor értelemszerűen olcsóbb lesz minden kiló előállított húsod. Erre érdemes odafigyelni. Én például most jelenleg lement a csemegetengeri, nekem volt csemegetengeri ültetve a kertbe, úgy van vetve, bocsánat, azt nem ültetik vetve. Volt így, azt hiszem 8 sor, 8 darab 50 méteres sor. Most ezeket a górékat szépen zöldön levágom, és most ezt a górét fogom etetni lassan nyáron még felfele, a nyuszikkal, széna helyett és fű helyett, mert fű már ugye most ilyenkor nem nagyon lehet hol kaszálni, vagy legalábbis itt a környéken. És meg fogják enni, mert meg fogják enni, és tudni kell, hogy a jó minőségű górénak a rosttartalma és a szárazanyag tartalma és minden egyéb más 80%-ban megegyezik a jó minőségű lucernáéval. Tehát nyugodtan lehet étetni, nem azt mondom, hogy naponta, de hetente egy sor górét felégetek velük és megetetem. Úgyhogy ennyivel is olcsóbb lesz a tartásom, és közben megrendeltem természetesen a következő évi szénamennyiséget, ez egy ilyen 150 bárról van szó, ami lassan megérkezik, és majd arra is figyeljetek, oda is lesz egy külön videó, hogy nem szabad rögtön a friss fűvel és a friss terménnyel etetni a nyulakat, de erről majd máskor. Köszönöm a figyelmeteket, Beregszászi nyúltenyésztő voltam, iratkozzatok fel a csatornára, és osszátok meg, ha tetszett. Sziasztok!